想问一下，就是因为在座的大部分是匈牙利人嘛，他们认为健康的标准是什么？因为我是医生，我肯定讲的都是健康方面的事。Szóval először úgy gondolta a doktornő, hogy a kínai orvoslásról így általánosságban szeretne beszélni, de a téma annyira átfogó, hogy nem férne be egy előadásban, ezért most inkább azt kérdezi önöktől, hogy önök az egészségmegőrzésről szeretne beszélni, és azt kérdezi, hogy a hallgatóság mit gondol, mi az az egészség. És nyugodtan lehet jelentkezni, tehát ez nem költői kérdés. Mi az egészség? 怎么才叫健康？什么样的人他们认为他就健康？ Mi alapján mondhatunk az egészségesnek? 你说我还以为他们说要看各种医生化验表、验血、验尿什么的来得到。A doktornő azt gondolta, hogy azt fogják majd mondani, hogy biztos az egészséges, aki elmegy mindenféle orvosi vizsgálatra, és a vérnyomása meg az összes többi mutatója rendben van. 你说那个，其实中医有个特别简单的标准，只需要那个4条就知道你健不健康了。就你只要符合这4条，你就是一个健康的人。你说第一个就是说你能不能在该睡觉的时候就睡，就是好好的睡觉。第2条呢，就能不能在该吃饭的时候吃饭，而且还吃得很香。第3条呢，就是你能不能在该就是大小便的时候就能够很痛快、很容易的起来。第4条就是只跟女人有关，你能不能够月经正常。 Azt mondja, hogy a kínai orvoslásnak van egy nagyon egyszerű módszere, illetve 4 ilyen alapfeltétel, ami alapján el lehet dönteni, hogy valaki egészséges-e vagy sem. Az első, hogy akkor alszunk, amikor kell, és mélyen. A második, hogy akkor eszünk, és annyit, amikor kell. Jó érzéssel tudunk enni. A harmadik az, hogy el tudjuk végezni a kis és nagy dolgunkat rendszeresen, és az viszonylag könnyen megy. És a negyedik, ez a nőket érinti, hogy a havi vérzés az rendben jön. És itt is látszik a képen, mert igazából az előadás címe az az időben rejlő titkok. Igen, szóval tehát most az időről lesz szó, és a kínaiak a nap mozgását követve, ugye 24 óra meg a föld körbefordul, de ez régen ugye úgy lettek, hogy a nap mozog. Ez alapján felosztották a napot 12 órára, minden óra egy ilyen kínai óra, az 2 nyugati, normális nyugati órának talán. 他们中国人为了更形象的呢，就标注这个时间，他还用12种动物跟它对应，所以很有趣。Itt látható ez a felosztás egyébként, tehát itt láthatók az órák, például 9-től 11-től 3, mind a 2 óra, mindegyikhez tartozik egyszer, és ezen kívül még minden órához tartozik egy állat a kínai zodiákusból. 然后中医认为我们人体呢，主要有12个经络，那么也是在对应这12个时辰。这12个经络呢是什么呢？你先讲，先翻译这个。又用12个经络来对应这12个时辰，中医里。Igen, és megfelel ennek a 12 órának az úgynevezett 12 meridián, ami a testen található, ott van a vászon, ott látható. 什么是人体的经络呢？就假如说你的身体呢是一个城市，那这个经络就是这个城市里的主要交通干道。 Tehát mik azok a meridiánok? Képzeljük el ugye a testet, mint egy város, és a meridiánok azok ebben a városban a főútvonal. 然后中医又认为我们人体是由什么组成的呢？就是由精、气和血这3样东西组成。 És a kínai orvoslás úgy véli, hogy az emberi test 3 anyagból áll össze. Az egyik, ez kicsit nehéz elfordítani, az egyik az életeszencia, a másik, amit mi vagy általában csínek szoktak nevezni, a harmadik pedig a vér. 这个气呢，不是我们所认为的，就是外面的空气和氧气，而是我们身体里的一种能量，就是可能是圣经里那个神吹给亚当鼻孔里的那个气。És az előbb említett yin chi, vagy yin energia és yang energia, ezek folyamatosan átalakulnak egymásba, tehát ez soha nem ér véget, ez egy körforgás, és ennek alapján mozog ez a szervóra is, és erről fogunk, meg a 12 meridián, erről fogunk ma beszélni. Nevezetesen
a következő meridiánokról, tehát az első lesz az epimeridián, a következő a májmeridián, utána a tüdőmeridián, utána a vastagbélmeridián, a nyomormeridián, a lépmeridián, a szívmeridián, a vékonybél, a kutyhólyag, a vese, a szívburok, a 3-as melegítő, erről majd mindjárt szólok, hogy mi ez. 说我讲这些东西可能对于匈牙利人来说太抽象了，但是就是也许下次讲就会好一点，但是我不知道怎么更形象的讲。那我们现在就先讲第一条经络。 Azt mondja, hogy hát lehet, hogy most ezt így hirtelen megemlítette, ezt túl absztrakt nekünk, de majd biztos otthon emésztjük, és a következő alkalommal lehet, hogy jobban. A következő, itt a sorrend nem volt a helyén, tehát a következő, ez a yin órája, a tüdőmeridiánon fut végig az energia, és az állata, ezt a kínaiak nagyon szeretik, tehát ez a tigris órájának is igen. 这个老虎其实，在动物里头，它是什么？它是百兽之王。它其实，在中国的这个意思里，虎代表的是什么意思？就是杀气、肃静。杀气，我知道，它代表这个意思。说好。Igen, tehát a tigris a kínaiak úgy hívják, hogy ő a vadak ura, vagy szó szerint a 100 vad királya, és a kínai kultúrában egyfajta egy ilyen kegyetlen gyilkos ösztönt jelenít meg. 然后这个肺经这个时辰呢，其实对人体更重要，为什么呢？就是更奇妙。它在这个时间3点到5点的时候，不管从你鼻子里吸进去外来的气，还是你体内自己原先就是有的这种气的能量，这时候要全部去到肺里，然后肺的把它加工完之后，又开始进行重新的布气往下布。其实就有点像老虎在管理这个森林那种感觉。 Hogy tehát az előbb ugye említettük azt, hogy ez a chi, ez a kínai kultúrában sok mindent jelent, sokféle jelentése van. Egyfajta chi az, amit mi az orrunkon keresztül beszélünk, és megint egyfajta, ami bejut a tüdőbe, és megint egyfajta chi, amit a tüdő átalakít, és ez változik, ez mint a chi egy második oktávja.